Szép jó estét, vagy napot, vagy reggelt kívánok mindenkinek. Isten áldjon mindenkit, aki itt van ma velem. Pont Kivica vagyok, és hát úgy éreztem, hogy az utóbbi napokban elég nagy a kavarodás az emberek fejében. Én úgy éreztem, hogy azzal a videóval, amit a Norbival csináltunk még ott Tájföldön, meg talán amit csináltam karácsonykor, hogy azért úgy nagyjából helyre rakta a dolgokat, és akkor jött ugye a január 2-ai call, amely, hogyha azért meghallgatja az ember, én nem hallgattam végig magyar nyelven a fordítást, de ha ott tagja vagy a Daisynek és nem ugrották ki a bőrödből, akkor nem tudom, hogy akkor probléma van a szövegértéssel. Tehát azt tudom, hogy nagyon sok ember amúgy a szövegértés nem érti, tehát magyar nyelven sem, nem hogy angolul, és ezért kértünk meg az egyik azt lehet mondani, kiegyensúlyozottabb, legnyugodtabb, mindig megfelelő választ adó embernek, aki nagyon konzervatív, aki nagyon utána néz annak, hogy az életében mit csinál, tehát Michael Faustot, hogy csináljon már egy olyan videót, mert ugye nagyon kevés az idő a Dubai rendezvényig, és jó lenne, hogyha az emberek végre felfognák, hogy először is mi van a kezükben, másodjára, hogy mi az, ami most zajlik, és én úgy döntöttem ugye, hogy ezt a videót, ahogy ő ma kirakta, ezt én azonnal nektek lefordítom, és ahogy úgy érzem, hogy még egy kis értelmezés, vagy bármilyen pluszt kell, hogy hozzátegyek, akkor én hozzáteszek. Elmondom, hogy azok, akik felületesen néznek amúgy is az életükben mindent, azok már jobb, ha ki is kapcsolják ezt a videót, ne is nézzétek tovább, semmi értelme az egésznek. Azt se tudom igazából, hogy ilyenkor miért vesztek csomagokat, miért csináljátok bizonyos üzleteket, amikor abszolút nem néztek utána, hogy mit kéne csinálni, mi az, ami a legfrissebb hír. Vannak emberek, akiknek halvány gözlük nincs, hogy mi van az új oldallal. Július óta van új oldal. 2 oldal fut. Július. Fél éve nem volt, nem tudja, hogy új oldal van. Tehát egyszerűen hihetetlen. Na mindegy. Ezért úgy döntöttem, hogy ugye ezt a videót lefordítom, nem lesz hosszú, tehát ugye azok, akik éhesek az információra, és igenis szeretnék tudni, hogy mi zajlik, és mi lesz majd február 21-én és utána, azok szépen kávét, lehet üdítőt, én már előkészítettem az én üdítőmet, mert hosszú lesz, és vágjunk neki. Szeretnék tisztázni dolgokat, mert azokból a kérdésekből, ami még ma is jött a telefonomra, látom, hogy az emberek nem értenek az ég adta világon semmit. És nem mindenkire vonatkozik ez, elnézést kérek azoktól, akiknek minden tiszta, de sajnos azt látom, hogy rengeteg embernél tehát homály van. Tehát mondaná a Kofi Géza, hogy sötét van. Tehát kezdjünk, jó? Well, good afternoon, good morning, good evening when you join us from. My name is Michael Faust and great to have you here today. I'm joining you from Malaysia today. Tehát üdvözlöm mindenkit, ahogy én is szoktam. Overview of... És ugye mindenféleképpen most éppen nem Tájföldön, hanem Maláziában, és szeretne elmondani egy pár dolgot, ugye, hogy pár pillanat mi zajlik. A project that I've been involved in now for 3 years. And tehát egy olyan projektről szeretne ma beszélni, amiben ő már 3 éve részt vesz. For those who are listening to the recording, listening to this live, you know a bit about myself. I've been a business owner, entrepreneur now for 39 years coming on. Tehát tudnotok kell rólam azt, hogy vállalkozó vagyok most már lassan 39 éve. This year. And I've been
a full-time in home-based business industry now for 34 years, coming this És 34 éve ilyen otthon lévő üzleti biznisz modellben vagyok. February. Been involved in internet for more than 20 years Internet üzletekben több mint 20 éve. and been involved in the cryptocurrency space for more than 6 years as well. És körülbelül 6 éve van benne a kripto üzletbe. Hát akkor ugye elmondom magamról, hogy én meg vállalkozó vagyok 35 éve, ebbe a network marketingbe igazából egy olyan 15 éve, és hát 10 éve a kriptovalutákba, sőt 11. Épp néztem az e-mailembe, hogy mikor volt első bitcoin tárcám. Ennyi. And basically, I'm a person who's always on the lookout for an opportunity to invest in disruptive technologies. Tehát én egy olyan személy vagyok, ami mindig azt nézem, hogy ha befektetek, akkor olyan technológiai dolgokba szeretek befektetni, ami ugye felkavarja az iparágat. Brand new technologies. Tehát teljesen új Look technológiákba. for projects that are creating something that's going to really make a big difference in the world. And Tehát olyan projektekbe szeretek befektetni, aminek van hatása a világra. I'm also builder of communities. I love to bring other people of like mind who are És imádok olyan közösségekben tartozni, ami hasonló gondolkodásúak, mint én, és ezeket elősegítem és építem. looking for opportunities to invest in disruptive technologies. Ugyanolyan emberek, akik szeretnének ilyen felkavaró iparágokba befektetni pénzt. And basically, it's actually very lucrative for me over this time, and it's something I actually really enjoy. És igazából egészen jó kijövök belőle, és élvezem ezt az időt, amit ezzel töltök. So I really love helping other people. And today's presentation És szeretek embereknek segíteni. is going to show you how this has benefited me and how it can benefit you and how. És ma szeretném megmutatni nektek, hogy ez hogyan segített nekem, és hogyan segíthet neked, ugye, nézőnek a jövőben. And other people that you share it with as well. So let's get started. Itt hozzátenném, hogy hasonló gondolkodásúak vagyunk, tehát ugye én is ezt szeretem csinálni. Nagyon jól tudjátok, akik engem követtek, hogy én nem az a típusú ember vagyok, aki heti szinten csinál webináriumokat és Zoom callokat, és jöjjön mindenki és csatlakozzon. Én csinálok egy videót, megpróbálok mindig elmenni teljesen a tulajdonosi szintig. A tulajdonos bemutatja az üzletet, meg minden, és hogyha neked tetszik, akkor tetszik. Én nem csinálok, nekem vannak csoportjaim, Telegram csoportjaim vannak, ahol te hírt és információt szinten, napi szinten tőlem kapsz. Az, hogy a legtöbb ember nem hajlandó itt rákattintani, nézzétek meg erre itt lent, hogy továbbiak, és nem tudja megnézni az én videóim alatt, ott van az összes Telegram csoport, ott van az én Telegram elérhetőségem, telefonszámom, e-mail címem, weboldalam, minden ott van. Tehát nem hajlandóak még megtalálni ezt a gombot sem, hogy rákattintsanak, hogy megtalálják, és hogyha valami üzletben benne van, hogy azt az információt legalább megkapja, amit én napi szinten megosztok, amire nem vagyok tulajdonképpen egyáltalán kötelező, de megteszem, ugye ebben egyértelmű, segítek az embereken, és az, hogy nekem már 15 éve olyan filozófiám van, amit Richard Bransontól átvettem, és ugye ezt a mai napig alkalmazom, és azóta ez elég sok kudarchoz vitt engemet az életemben, de ugyanúgy a nagy sikerhez is. És ez a filozófia viszont az, hogyha valami tetszik és jónak tűnik, mindig mondj rá igent. Én mindenre igent mondok, ha nekem tetszik. És ha én azt gondolom, hogy ez nekem jó lesz, és csak akkor osztom meg mindenkivel, hogyha azt gondolom, hogy mindenkinek jó lesz. Tehát menjünk tovább. And share this. Our topic for today is basically why Daisy, why now?
Tehát a mai téma az lesz, hogy miért Daisy és miért most. I was presented with this in its early, actually very conceptual days. Back in September 2020, one of the founders of this project came to us because we were developing IT platforms for. Tehát 2020. szeptemberében mi egy olyan IT platformot fejlesztettünk, amivel egy újfajta üzletettel akartunk foglalkozni, és én már akkor ismerkedtem meg ezzel a lehetőséggel. Programs. And I'd known Ilya for about 10 years at that point. És az Ilyával, ugye, aki tudjuk, hogy az egyik alapító, már több mint 10 éve ismerjük egymást. And he asked me, could we actually do the IT development for this project? És igazából megkért engem, hogy a csapatom tegye meg azt az IT fejlesztést, ami kellett volna ugye akkor a Daisy-nek. And we said we'd have a look at it and tell us what you needed to have done, and we come back to them and see if we could go ahead. And during that time, they decided to move to a smart contract model on the blockchain, which we don't do smart contract development. És tulajdonképpen akkoriban ugye tárgyaltunk, hogy majd megcsináljuk, és majd oké, de egy pillanatban ők eldöntötték, hogy nem, inkább a blockchain, tehát okos szerződés irányába mennek, mi meg nem voltunk ebben, tehát felkészültek, egyáltalán nem értettünk hozzá, úgyhogy így tulajdonképpen szétment az útunk. So we wished him well, and és én kívántam neki sok sikert. Basically, it didn't take much more of it, but in late 2020, everybody started talking about this particular project, and even though I wasn't looking for something, I was very aware that if everybody that I respected and knew was talking about it, it was. És ugye én is kerestem egy újabb lehetőséget akkor 2020-ban, és azt vettem észre, hogy nagyon sok ember, aki az iparágban mozog és dolgozik, elkezdett beszélni egy ilyen projektről. Worth inquiring, and there are a series of questions. És főleg olyan emberek, akikben én nagyon nagy bizalommal voltam, és tudtam, hogy nagyon hitelesek. To people I had a lot of faith in. The first one was Ilya. Basically, I ranked. És ugye egyértelmű, Ilya volt az első, akiben teljes 100%-os bizalmam volt. He said, have you heard about this Daisy project? Because when he first approached me about doing the IT development, I didn't know the name of the project. I hadn't actually. Mert ugye, amikor ő megkeresett engem ezzel az IT dologgal, akkor még én nem tudtam a nevét a projektnek, és ugye megkérdeztem tőle, hogy hallottál már erről az új projektről. An actual name at that stage. And I said, Ilya, have you heard of this project called Daisy? He said, Michael, that's our project that I was going to get you. És akkor mondta, hogy hát azt mondja, Michael, ez az, amit mi csinálunk. You do the IT for. I went, okay. Because of our relationship over a long period of time, I'll look into it deeper. Next question. Next person. És ugye a kapcsolatunk miatt én is elkezdtem egy kicsit jobban és mélyebben beleásnom magam. Rang was my business partner, my most trusted advisor. Chris has been involved in the offshore sector running. És ugye a Krisztis, aki az én legjobb tanácsadóm, és aki nagyon sok ilyen hasonló projektet figyelt akkoriban, tőle is kérdeztem, hogy szerintem mit gondol erről az egészről. Offshore licensed funds. He's got a lot of wealth knowledge. He's an analyst, and he'd been. I'm in the trading industry, a lot of experience in that, and also was one who did all the due diligence. És ugye egyértelmű, hogy ő is foglalkozott ugye ezzel a trading piaccal, tehát figyelte ugye ezeket a platformokat. The investment projects that we were looking at. And I said, have you heard of this company Ilya's involved in called Endotech? És akkor kérdeztem tőle, hogy hallottál-e ugye erről az Endotech cégről? And he said, yes, I've been researching it for the last month. Azt mondja, igen, már egy hónapja tulajdonképpen mindent, amit tudtunk próbált, vagyis amit kellett, megtudtunk róluk. And I was going to tell you about it this week. And I said, all I need to know is, do you think it's any good? And he said, it's. És akkor megkérdeztem, hogy jó, akkor, hogyha már egy hónapig ugye nézitek a céget, akkor mondjátok meg, hogy jó vagy sem. Absolutely fantastic. És azt mondta, hogy ez fantasztikus. And Chris is someone that I've trusted from the minute I met him 14 years És ugye ő egy olyan ember, akiben úgy szintén teljes bizalmam van. ago, and he's been my business partner and trusted him every single minute of our relationship for the last És minden egyes percében megbízok benne, hogyha valamit azt mondja nekem, hogy jó. 10 years in business. I rang another person who was in the trading industry who
had basically been very successful. And I said, have you És ugyanúgy volt egy ismerősöm, aki ebbe a trading piaci közegben mozgott, és ő benne is elég nagy bizalmam volt. heard of Endotech? And he said, Megkérdeztem tőle is, hogy hallottál-e Endotechről, yes, we actually had $1 million of funds traded with them. és akkor azt mondta, hogy hát nem, hogy tudom, hanem nekünk már a kis közösségünknek $1 millió van bent, ugye, amivel kereskedik az Endotech nekünk. And I said, okay, how's it going? He said, really, really good. És hogyan megy? És azt mondta, hogy nagyon-nagyon meg vagyunk elégedve. So I had 3 people that I trusted who gave me the thumbs up. És igazából ott volt az Ilya, ott volt ugye a Kristen, és ott volt ez az úriember, és már 3-an azt mondták nekem, hogy hát ugye hüvelykúl fölfele, tehát tetszett neki. Based on that, I decided to look further. És ugye annak ellenére elkezdtem tovább kutatni. We got very serious. And I posted today about a post that I put on Facebook exactly 3 years ago today. És ugye nagyon jó, és örülök, hogy akkor jól döntöttem, mert pontosan megnéztem, hogy 3 évvel ezelőtt posztoltam ki a Facebookon az első üzenetemet, Where for 11 days I hadn't left the house. We'd been in the pre-launch. ahol tulajdonképpen 11 napig nem hagytam el a házat, folyamatosan Zoom call-okat és ilyen webináriumokat tartottam. And first day, $36 million was raised in this project. És nagyon jól tudjuk, akik tagjai vagyunk, hogy $36 millió ment be első napon. People making 6-figure incomes. We were one of those. We actually made a 6-figure income on our first day in this project. És ugye emberek 6 számjegyű összegeket kerestek már mindjárt az első napon. And it was a very successful start. And it's been that way És ez egy nagyon sikeres kezdés volt. since. So let me go into a bit more depth about where we are. So we're going to talk about a couple of things today. We're going to talk about the current project and the next project we're moving on to. Úgyhogy most tulajdonképpen nem akarok belemenni a részletekbe ugye magáról a projektről, hanem inkább majd arról, hogy mi az, ami jön. We're also going to talk about an event that's happening that you can actually be a part of. És beszélni fogunk egy olyan rendezvényről, ami vagy részese vagy még nem, de ha hallod ugye a híreket, akkor lehet, hogy az really leszel. get the big picture vision of this and how you can take some certain action that can position you for success. És hogyan tudsz lépéseket tenni, ami a további sikerekhez tud vinni téged. The last 3 years, this project has combined of 2 parts. Tehát az elmúlt 3 év az tulajdonképpen ilyen 2 részre osztanám. It's the actual DAISY, our crowdfund community. Tehát az első ugye maga a DAISY, ugye közösségi finanszírozási tehát közösség. We're like a venture capital company. We're like a venture capital group of people. Tehát mi olyanok vagyunk, ugye, mint egy közösség, amely kalandos befektetésekbe teszünk, ez az adventure capitalist, ugye, ez az a legjobb mondás, ugye, az, hogy tudjuk, hogy teljesen innovatív, ami mindent megváltoztat, és ilyen dologban tehát együtt gondolkodunk. Hundreds of thousands of them actually, who are actually raising funds for various projects. And Endotech, És tulajdonképpen nekünk az volt a feladatunk, hogy az Endotech számára tőkeeszközt tudjunk biztosítani a is a fejlesztésre. fintech company out of Israel that we have done a Az egy fintech cég, ugye, amely Izraelben van székhelye, partnership with them. This és tulajdonképpen egy kooperáció, egy együttműködés jött létre. actual relationship over the last 3 years has done very, very well. I'm going to show you some numbers. És ez a kapcsolat a kettőnk között hát nagyon jó alakult, majd mutatok egy pár számot. Very soon that will show you just how well it's done. And there's been many actual competing projects out there, and I can tell És rengeteg ugye olyan projekt kint a piacon, aki próbálja tulajdonképpen a versenyt felvenni velünk. you that. I get actually approached almost every day with opportunities Szinte napi szinten megkeresnek újabb és újabb fantasztikus to get lehetőségekkel. involved in exciting projects. And the reality is that the vast majority of them don't actually exist. De ebbe a 3 évben az az igazság, hogy a legtöbbjük nem is létezik.
them fail within their first 90 days to 12 vagy olyanok, ami az első 90 napba vagy egy évbe mennek a kukába. months. This project now is 3 years strong and Ez a projekt viszont 3 éve itt van, gaining momentum. és egyre nagyobb momentumot vesz fel, és egyre jobb. In the history of crowdfunding, DAISY really stands out as the sole crowdfunding project that is Tehát a közösségi finanszírozás történelemben tulajdonképpen a legmagasabb szinten vagyunk, ami valaha volt a Földön. actually secured the highest funds for testing and development of trading strategies. És biztosítottunk hatalmas összegeket a tesztelésre és a fejlesztésre. Endotech and its vision as a leading developer of artificial intelligence technology Az Endotechnek ugye a víziója, hogy vezető fintech cég legyen a mesterséges intelligencia kereskedésben, for the financial industry had a dream of elevating the development of artificial intelligence to a whole new level. és egy teljesen új szintre szeretnék ezt emelni. Founder Dr. Anna Becker has been one of the world leaders in Tehát Dr. Anna Becker az egyik vezető fejlesztő a világon ilyen téren. intelligence, and we as the crowdfund community raised the funds that she would need to actually achieve that vision that she had. És ugye mi tulajdonképpen összeszedtük azt a mennyiségű pénzt, amire neki szüksége volt, hogy ezt a fejlesztést meg tudja and csinálni. that's been made a reality. És ez valóságá vált. So in just 3 years of this actual collaboration, we have more than 227,000 Tehát ebben a 3 évben több mint 227 000 ember csatlakozott ebbe a közösségi people finanszírozásba, have chosen to be part of this crowdfund community and bring funds to this project. More than 500 Most kezdjenek azok, akik csinálják a hülyébbnél hülyébb videókat a DAISY-ről, kezdjenek figyelni és számolni. Tehát több mint 590 millió dollár lett 90 összeszedve. million US dollars has been raised for the crowdfunding project. More than $600 million is in the Több mint 600 millió dollár van per pillanat ugye bent a kereskedésben. testing arm and development fund that this new artificial intelligence Ez egy fejlesztői alap, tehát ugye ebben a fejlesztői alapban van ennyi pénz. is learning in. So basically our goals with the crowdfund were to Úgyhogy a célok, ami voltak ugye ezzel a közösségi finanszírozással, the first was to raise 10 az első az volt ugye, hogy 10 millió dollárt szedjünk össze magának az Endotech cégnek, million for Endotech and Dr. Anna to develop this new level of artificial hogy tudja fejleszteni ezt az új mesterséges intelligenciát, intelligence that can be used across the entire financial industry. And the second goal was to raise $500 million és a másik cél ugye az 500 millió dollár volt, hogy legyen benne élő kereskedésbe, hogy ez a mesterséges intelligencia szoftver for tanulja. a test and development trading tool. And we've actually raised more than $600 million in És that. igazából mi már majdnem 600 milliót szedtünk össze, és per pillanat is több mint 600 van bent a This was kereskedésben. the benefit to us was their ultimate goal was to publicly list their company on a stock exchange. És hogy fog ez nekünk jól lenni? Tehát ugye a cél az, hogy maga az Endotech cég kimenjen a tőzsdére. And their roadmap is the final quarter of this year to do that. És igazából a tervek szerint az ez év vége, vagy a jövő évben, tehát tudjuk mindig a tervek egy dolgok, a valóság másik, de ez év végére, vagy a jövő évben kimenjen a tőzsdére. So we would get equity in that an initial public offering. És ugye egyértelmű lesz egy nyilvános tőzsdére menet, tehát ugye ennek megvan a menetje, hogy kell az egészet megcsinálni, és minden egyes tag a csomag vásárlásával tulajdonképpen részvényt is kapott. Stock exchange, and we would get the share in the revenue from the testing and development of all these trading funds. És tulajdonképpen részesedhetünk akár a részvényeknek a értékének, tehát ugye magyarul osztalékot kaphatunk a későbbiekben. A bit like a venture capitalist who would have funded Airbnb, Tehát képzelj el egy olyan
befektetőt, aki annak idején befektetett például a Airbnb-be, Netflix, vagy Netflixbe, Uber, vagy Uberbe, WhatsApp, WhatsApp. Google, many other well-known projects out there. Their mission was to get equity. Tehát mi volt nekik is tulajdonképpen a céljuk, amikor kimentek a tőzsdére, tehát tőkét akartak ugye In bevenni, the public listing of those companies, their mission was to get as far as a seat on the board, maybe. ugye a feladatjuk az mindegyik cégnek az volt, amit ők akartak To elérni, get ongoing revenue share, and they work on the premise that maybe 1 in 5 of their investments come off. We've been very fortunate. This project has been a success all the way along. és tulajdonképpen azok, akik ugye ezekbe belerakták a pénzüket, azért elég nagy sikert láttak, és a mai napig profitálnak belőlük. We achieved 1,404% compounded profit. Tehát mit értünk el? Elértünk 1404% kamatos kamattal számolva ugye profitot. In forex trading over 92 consecutive profitable weeks. Ezt forex tradingbe sikerült, ugye nem a kriptósba sajnos. 92 egymás utáni, minden egyes utáni profitabilis héten. Just get your head around that. If you talk to Csak gondolkozzunk el egy picit erről. owners of all your hedge funds and big investment funds out there, where people Tehát, hogyha most beszélné a igazgatókkal a világon a vezető hedge fundokkal, annak az igazgatójaival, as a body have invested hundreds of millions, even billions of dollars. tehát olyanok, akik több száz milliókat és milliárd dollárokat They fektetnek can be. produce a 12% result. Tehát, hogyha ott például egy éves szinten 12%-ot csinálnak, For the year, their clients are really happy. az ő klienseik, tehát nagyon boldogak. We've been able to produce a 1,404% on an annual basis. Nekünk meg sikerült 1404-et, ami éves szinten valamivel, picivel több, mint It's more than 700%. 700 actual percent per annum. Now, we're not guaranteeing that, but Persze, mi ezt nem garantáljuk, that's been the results. So de ezek az eredmények. far, and we've had 92 consecutive winning weeks. Now, És we egyértelmű 92 nyerőhetünk van. get involved. Ezt, aki benne van a Daisy-be, ugye, és tavaly április óta benne van, vagyis tavaly előtt áprilisban, bocsánat, mert már ugye repülnek az évek, az nagyon jól tudja, hogy ennyi. In trading, as far as the banking level with Swiss banks, we've been professional traders. We've been involved with trading technologies. Tehát mi, az én csapatom, nagyon sok ilyen befektetési csoporttal volt kapcsolatban, svájci banki kereskedőkkel, ugyanolyan magas rizikójú traderekkel, That have impeccable track records. And to be honest, és olyanokkal, akiknek nagyon jó volt az eredménye, ugye a múlt béli eredménye. all of them have cost us money. És elmondom, hogy minden egyes ilyen próbálkozásunk pénzünkbe került, magyarul Lost elvesztettük. money in all of them. So Mindegyikbe. we are absolutely thrilled of the ability for this technology to create consistent results, because Úgyhogy hihetetlen ez a technológia, ami tulajdonképpen mi már tudjuk, ugye persze, hogy nem csak a mesterséges intelligencia, hanem emberi, tehát egy hibrid kereskedés zajlik, és ilyen eredményt tudnak produkálni. it's not about making big profits. That's the major priority. The major priority És igazából soha nem ez volt a cél, hogy hatalmas profitot generáljunk, is the protection of your capital, the protection hanem a fő tőkének a védelme. of the money you work so hard for, Az a pénz, amiért te keményen megdolgoztál. and developing a profit. And the fact we've been able to És igazából persze profitot is generálni. preserve the capital and also produce a 1,400% result is amazing. Úgyhogy ez az eredmény, amit most elértünk, tehát ez egyszerűen hihetetlen. More than 385 million És most jöhetnek a matekosok, és tudjátok mi az egészben durva? Hogy azok, akik
csinálják azokat a hülyébbnél hülyébb videókat, a negatív videókat. Soha nem veszik a fáradtságot, hogy például fölhívjanak engem, és elkérjék az összes, el tudom küldeni az összes okos szerződésnek a címét. És mindent le lehet csekkolni. Tehát ezek az adatok nem a seggelyből vette ki, hanem szépen a blokkláncon ott van, hogy mennyi volt a befizetés, mennyi volt a kifizetés, pontosan mindent lehet látni. Mivel ha te DAISY tag vagy, akkor tudod, hogy minden az okos szerződén keresztül zajlott, minden egyes csomagod befizetése, az mind ott van, és örökké benn marad ugye a Tron Scan láncon. Tehát több mint 385 millió dollár profitot kértek már ki a kereskedésből. Of trading reward profit has been withdrawn already by members. 385 million shared amongst 227,000 people. We've got 227,000 people who are fundamentally Tehát 227 000 emberről beszélünk, winning every single amely minden egyes nap nyer. week. More than $190 million was paid to DAISY members as part Több mint 190 millió dollár ki lett fizetve ugye az ajánlói jutalékként. Számoljatok, of the referral program. So we didn't get to 227,000 members by accident. You know, basically tehát nem véletlen jöttünk ehhez a 227 000 emberhöz, ugye ez nem véletlen történt, tehát ugye ennek oka van. myself, I told some people who told some people who told some people. Én szóltam az embereknek, akik szóltak az embereknek, akik szóltak az embereknek, és így tovább. Actually built a personal community that's expanded into 100 plus countries. And this És most már több mint 100 országban vagyunk jelen. total project has expanded to more than 150 countries. És ugye az újabb projekttel 150 országba akarunk kiterjeszkedni. So the referral side of that can be very lucrative as well. Úgyhogy igazából itt, ha úgy döntesz, hogy azért dolgozó, hát elég jól lehet a fizetésed. More than $23 million has been paid out to members through different bonus pools. Több mint 23 millió dollár különböző bónuszpoolokon keresztül lett kifizetve. Itt kicsit megállok, és elmondom, hogy ugye mivel ez nem cég, ez egy közösségi finanszírozás. Tehát amikor ezek a poolok létrejöttek, megvolt, hogy bizonyos, ugye százalék az okos szerződés odarakja. De ne felejtsétek el, hogy a legtöbb poolba a 3 alapító az mindig a saját zsebébe belenyúlt, és ő rakta be a induló tőkét, amivel megemelte ugye azt, hogy igenis az, aki valamit tesz, érte, hogy az kapjon valamit, és ezt utoljára is meglépték, majd a videó végén majd egy kicsit még beszélek erről. Tehát, hogyha ezt kiszámoltátok ezeket a számokat, akkor már rég nem kéne, hogy legyen egy fillér se a broker számlán, ugye, hogyha mi egy pilóta játék és egy scam vagyunk, tehát már rég nincs meg a pénz, egy fillér sincs ott bent, és ráadásul 21-e után nem is tudsz betenni pénzt. Akkor kérdezem, hogy minden hétvégén hogyan fogja a DAISY kifizetni a 20-30 millió dollárt. Ezen gondolkozzatok el egy kicsit. Ha ott van még valami. Basically, this whole project, I said at the start, my main theme is to invest in new technologies, particularly disruptive technologies. Ugye én mindig ilyen piacot felkaroló technológiába szerettem befektetni. And this collaboration between DAISY and Tech has established a groundbreaking precedent by introducing the first project featuring an integrated referral program linked to an actual product. És igazából pont az fogott meg engem, hogy tulajdonképpen most egy olyan új technológiát használt, amit eddig soha senki nem használt az ajánlói rendszerben. We've got a smart contract. Smart contracts basically work on the blockchain, the same technology behind Bitcoin. És ez mi? Nem más, mint ugye az okos szerződés, ami a Tronnak a blockchain láncán fut. And then you don't understand that the fundamental premise of a smart contract is unlike a legal contract that is open to interpretation by lawyers. Tehát ez nem egy legális szerződés, amit egy ügyvéd aláírt, A smart contract is where you put the conditions in a piece of software, hanem beraksz egy kondíciót a szoftverbe, on the blockchain where it can't be corrupted or changed. És mivel blokkláncon van, nem lehet megváltoztatni, nem lehet kopizni, nem
nem lehet kijátszani. And as long as all the factors are met that you've all actually agreed to, everything is executed. So in this situation, És ha te ott egy bizonyos ponton megnyomod a gombot, és a $100 csomagot megvásárolod, tehát hozzájárulsz azzal, felugrik az ablak, biztos akarod, megnyomod a gombot, akkor minden, ami a okos szerződésben meg van írva, abban a pillanatban lezajlik. all the referral commissions, all the trading rewards, all the withdrawals. Tehát minden egyes összeg megvan, hogy mi, hova, merre megy. Everything is executed through smart contracts. There's no human beings És nincs ember, aki ezt meg tudja változtatni. in the middle who can screw things up. There's no human beings who can say, even though you're actually entitled to that money, you can't access it. That every single payment has. Úgyhogy ha nem követed a biztonsági protokollokat, ami a kriptovilágban fontosak, akkor még hozzá se tudsz férni ahhoz a pénzedhöz, mert senki nem tud hozzáférni. Tehát nagyon kell figyelni a 12 szóra, és ne kattingatni mindenféle linkekre, és ha valaki megkeres a Telegramon, akkor gyorsan tiltsd le. Tehát ezekre figyeljetek. Happened. In fact, every transaction, every movement of funds is available for real-time verification. És itt van a legfontosabb, minden egyes tranzakció, minden egyes mozgása a pénznek valós időben bármikor tudod verifikálni. Ensuring transparency of the project. So when you actually make a contribution to the crowdfund, those funds are dispersed instantaneously. Tehát abban a pillanatban, amikor te hozzájárultál, abban a pillanatban szétment ugye a pénz, és mindent meg lehet nézni, hogy mi hova megy. Testing and development, the referral commissions, as far as the trading accounts, it's instantly allocated. It doesn't require anybody to manually allocate those. Úgyhogy senki nem kell egy ember, aki majd ott manuálisan valamit csinál. We continue to deepen this partnership, expand the range of useful tools, and form a very strong community. Tehát egyre mélyebb és mélyebb partneri szerződéseket kötünk, nagyon hasznos eszközöket fogunk használni, és egyre erősebb a közösség. És mi is ne lennénk erősek, ugye 227 000 emberről beszélünk. And where all the participants are an important link in a chain with all a common success and vision and purpose. És ugye a vízió, a siker felé mindannyian hozzáteszünk valamivel. What's going to happen next? Tehát mi fog történni a következőben? Well, we're going to take this testing and development fund and put it and convert it to a private VIP investment fund where. Tehát ezt a fejlesztési, közösségi finanszírozási alapot most át fogunk konvertálni egy teljesen privát alappá. Only members of the crowdfund with access to it. És csak a tagok ennek a alapnak bírnak hozzáférni. We've reached that stage where we've completed our crowdfunding stage in February. Tehát eljutottunk abba a fázisba, amikor befejeztük a közösségi finanszírozást, és ez február 21-én fog lezajlani. 21 this year. Now, it's a bit like the development of the Uber app. Tehát próbáljuk párhuzamot venni, mint a Uber például applikációval. Or the Airbnb app, vagy egy Airbnb applikációval. Netflix or Spotify. Vagy Netflix, Spotify, bármelyik. At some stage the development phase finished and they launched that app and went public and started. Tehát ők is egy időben fejlesztési fázisban voltak, és egyszer csak elindították ugye a saját applikációjukat. You know, selling shares in their companies and also creating revenue. The same here. We've basically finished. Tehát itt is ugyanez zajlik. Ennyi volt ugye a fejlesztés, most lezárul, és tehát teljesen zárt alap lesz. The development of technology, and everybody who's a part of this crowdfunding community up until February 21 will continue to get access. Tehát mindenki, és most kérem figyeljen mindenki, aki február 21-ig rendelkezik egy akár $100 irodával, ő tagja lesz ennek a zárt körű alapnak. So it's going to be a private members club. Imagine being part of something as a private member. Képzeld el, hogy tulajdonképpen egy tagja vagy egy olyan alapnak, where you don't have to have
$100,000 or $1 million ahol nem kell $100,000, hogy legyen a zsebedbe, vagy $1 millió, participate. hogy részt vegyél, mert általában az ilyen zárt körűekben ezek a feltételek, With little as 100 USDT, you can lock in your position hanem $100 tudsz egy pozíciót szerezni benne. into a project that's already generated 1,400% just in Egy olyan projektbe, ami már tulajdonképpen 19 hónap alatt 1400%-ot the last csinál. 18 months. So what does it mean for you? Well, it means it's a time to act because the Tehát mit jelent ez számodra? Hát a számodra az azt jelenti, hogy ideje cselekedni. crowdfunding stage and access is coming to an end. So basically, És miért? Azért, mert egyszerűen vége lesz ennek a fázisnak. it's your last chance to join the DAISY Tehát ez az utolsó esélyed tulajdonképpen, hogy csatlakozzál a DAISY-hez. crowdfund community És and hogy take használd advantage ezt a AI technológiát ugye a következő évtizedekben, ami jönnek. of the number one AI, artificial intelligence technology in the Forex market, at least for the next 6 months. So how do you use this moment? Well, you make Tehát, hogyan bírod kihasználni ezt a pillanatot? actual contributions to the Forex AI testing project. They're called AI tiers. They're basically different amounts of funds you can put in. Ugye most már csak Forex csomagok vannak, tehát ugye egyértelmű egy Forex csomagot kell And venned. as I said, we've got 92 consecutive winning weeks of Tehát tulajdonképpen a múlt az mutatja a Forexbe 92 héten keresztül minden egyes héten nyertünk. profit in Forex. It's the last opportunity for you to get equity shares És ez az utolsó lehetőséged, hogy tulajdonképpen szerezzél Endotech részvényeket. in the public listing of the fintech company Endotech. So basically, when you make your contribution to the crowdfund, you're getting an opportunity to not only get a share of the actual rewards from trading, but as it's testing and developing this AI, but you're also going to get some equity shares in the Tehát nem csak, hogy a pénzed bemegy ugye ebbe az alapba, ahol tulajdonképpen a profitból részesedsz, hanem részvényeket is public kapsz. listing. Think about it. In all the years of working or being involved in side gigs or running your own businesses, did you ever get an opportunity to not only get as far as your paycheck, but did you Neked volt lehetőséged például egy cégnél, ahol dolgoztál éveken keresztül, hogy kapjál részvényeket? Nagyon kevés olyan cég van, amely a dolgozóinak ad have the részvényeket. opportunity to get shares in a public company? And there's no restrictions on withdrawal of funds. És arról ne is beszélve, hogy nincsen semmilyen korlátozás a kikérésnél. Tehát mindig az összes profitodat kiveheted. So we've achieved all of the goals of the crowdfund. Tehát elértük minden célt, amit akartunk ugye ezzel a közösségi $10 finanszírozással. million for the testing and development of the technology, Tehát $10 millió ugye az Endotech $500 cégnek, million for the $500 millió bent az élő kereskedésben. for testing and development. So after February 21, crowdfunding of the DAISY AI project will no longer be possible. Tehát nem fogsz tudni többet ehhez csatlakozni február 21-e után. Vége. And all partners, though, will continue to earn profit from the trade. És most kérek megint, akik nem tudják értelmezni a dolgokat. Minden egyes partner továbbra is profitot fog kapni a DAISY tradingből. So as long as you're actually part of the community and you've made a contribution towards the DAISY AI crowdfund, you've got lifetime access to that. Tehát életre szóló hozzáférésed van. Ezt ne felejtsétek, életre szóló. Technology. And all the actual referral commissions from the back end of this. So what I mean by that? És az összes tulajdonképpen jutalék is életre szóló. És mire gondolok itt? You can't get, there'll be no new people coming in. So the actual Ugye nem lesznek új tagok, tehát többet az a 5% amit kaptál eddig, vagy a 4% ugye a Matrixból, tehát ezek már nem fognak létezni, mert nem lesz újabb tag. referral commissions from new people will cease February 21. But when people withdraw or every De ne felejtsétek, azt, amit nekem mondott a Jeremy még az első dubai rendezvényen, és én akkor még nem értettem, hogy itt nem az számít. Itt pontosan az számít, hogy amikor a Endotech profitot fog generálni nekünk, ami egyre jobban nőni fog, és ha megfigyelitek, egyre jobban nő. Tehát azok, akik elhiszik, hogy egyre több pénz van a számlám, ez mit jelent?
hogy egyre több lesz ugye előbb-utóbb a kikérés. Tehát, jó, fordítom, mert szerintem beszél erről. Every 6 months, a performance fee is actually deducted from the profits. That's how És ugye tudjuk, hogy ott van a 6 havi kötelező ugye, lekérés, mert másképp miből élne a Endotech cég, hogyha te 10 évig nem kérsz ki semmit egy $1000 és lesz neked $1 millió. Tehát egyértelmű, hogy ezért van beiktatva ez a 6 havi levonás, ugye, tehát a jutalékdíj, és ebből a levonásból ki van fizetve a unilevel bónusz. Endotech makes their money, and a percentage of that is actually distributed back to us as the community. And so, as people build up their profits and compound and let their funds sit there every 6 months. És ahogy tulajdonképpen az emberek egyre jobban vagy kikérik hetente, vagy építik a vagyonukat, és 6 havonta levonják ugye ezeket az összegeket, de minden alkalommal And so performance fees are unilevel actually taken bónusz out, or as you withdraw, the performance fees are taken out, and a percentage of that money is actually Ugye egy distributed bizonyos százalék. back to us. So even though no new people will be able to get access, you will continue to benefit from your community. És egy életre szóló passzív jövedelemről beszélünk, amiért már nem kell soha semmit csinálni. Who's always winning, who's getting Tehát trading folyamatosan csak nyersz. rewards and having those performance fees deducted. All the different bonus pools will continue to pay out as well. So the És ugye az összes bónusz pool is tovább fog intended fizetni. goal is to allow existing participants to add additional funds to their balance after the fund obtains the necessary licenses in September. So basically, Tehát most kell megint figyelni, ugye február 21-től szeptemberig nem fog, azok, akik ugye úgy döntenek, hogy bennmaradnak, azok nem fognak tudni újabb pénzt betenni. Kivenni, bármikor kivehetsz. Berakni nem fogsz tudni. Csak szeptember után, miután megszerezték az összes engedélyt. February 21, no more new members, no more ability to add any top-ups to your balance until around September, because we're entering in a very important stage where to become this private fund. Tehát nagyon fontos fázisba érkeztünk, tehát ahhoz, hogy ebből a közösségi finanszírozásból egy alap legyen, And you get access ongoingly. We need to set up some licenses. tehát ehhez különböző engedélyeket és szabályokat be kell And corporate tartani. structures and so forth, and they're estimating about 6 months for that. When that's finished, about 6 months' time, then you'll be able to add on additional funds. So Tehát akkor, utána, amikor már befejeződött, akkor lehetőséged lesz ugye egyértelmű a számláthoz hozzátenni bármennyit, és itt megint fölhívom a figyelmet, nem lesznek csomagok, akármennyit. Ha te $64 akarsz rakni, vagy 564-et, vagy 5462-t, akkor annyit raksz be. you want to make sure you've locked in at least access to the fund before February 21 to give you ongoing access. Úgyhogy azok, akik szeretnének egy életre szóló, zárt körű alapba tartozni, azoknak legalább egy $100 csomag kell, hogy legyen február 21 előtt. Every partner will have the choice, as well as already involved, if they choose to withdraw their funds. És minden egyes partner, most megint figyeljetek, lesz választása, hogy kikérje a pénzt ebből a lehetőségből. So you might decide that I no longer want to be part of this. And the Tehát te úgy döntesz, hogy nem akarsz ebben többet részt venni, funds that you added to the crowdfund contribution that went to the testing and development fund can be withdrawn. However, you will then lose your access to any ongoing participation in the project. de ha ezt megléped, ugye nem lehet részlegesen kikérni, tehát megkapod az összes pénzedet, tehát ugye együtt a tőkéddel, és többet nem vehetsz részt ugye ebbe a fundba, tehát lezárul a számlát. For me personally, I couldn't see any logical reason of why anybody wanted to Nekem személyesen semmilyen logikus döntést nem látok abba, hogy valaki miért is zárná be és kivenné a pénzt. withdraw if we've got 92 consecutive weeks to achieve Hogyha egy 92 hét van mögöttünk, amiben folyamatosan csak nyertünk, 404% compounded profit. And és 1400%-os kamatos kamattal tartunk, it's working like clockwork. And it's like és működik, mint a svájci óra, access. But és mindig hozzá tudsz férni a profitodhoz, that's an option. It's available. de az opció ott van, tehát ki tudsz lépni. So from February 21, no new funds can be added for approximately 6 months. Tehát ugye akkor még egyszer összegezzük, tehát nem lehet újabb pénzeket betenni
körülbelül 6 hónapon keresztül. Who has a DAISY account prior to February 2024 will have ongoing access to the trading reward. Minden egyes tag, aki tagja február 21-e előtt, továbbra is ugyanúgy fogja használni az irodáját, mint eddig, és ugyanúgy élvezni fogja tudni a profitot, amit generál. Rewards generated by the DAISY AI. Now we're about to enter into a new stage. So just like a venture capital company, Silicon Valley, there are a number of very large, substantial venture capital. És ugye mi történik per pillanat? Egy újabb, tehát mivel ez lezárul, egy újabb crowdfundingot fogunk indítani. Companies who funded most of the iconic brands that are out there that we use on a daily basis. So us as members of the crowdfund community, we're always there, always present, and it's always growing. But the projects, some are finished, some are ongoing, and there's new projects, and there's a new one. Tehát ugye mindig, amikor van egy ilyen közösségi finanszírozás, vannak projektek ugye, ami zajlanak, ami befejeződtek, és amiket tervezünk. They'll be announced on February 21. És ugye február 21-én be lesz jelentve ez a következő. The next project is going to be even bigger and more innovative. És ugye a következő projekt az még nagyobb lesz, és még innovatívabb, mint a DAISY. Our current project, which when you think about it, is a big statement. És ez egy elég nagy kijelentés. We're going to have partnerships with leading media companies and celebrities. Olyan partneri szerződéseink lesznek vezető média cégekkel, és vezető hírességekkel. There'll be iconic brand name celebrities that you will recognize. Tehát ikonikus hírességekkel, akiket meg fogsz Will be ismerni. part of this project. Work on the project is already underway for 18 months and more than Tehát ugye ezt a projektet már 18 hónapja $30 csinálják, million has already been invested tehát már több mint 30 millió dollár be van investálva. in development. So this is not some new idea of the week where we're going to put our funds into it and hope that Tehát ez nem egy valami új ötlet, és akkor valamit reménykedünk, hogy majd lesz valami belőle, it might work. It's already got a lot of substantial investment and hanem elég komoly befektetések állnak mögötte, és elég komoly munka. 18 months of initial development. So when we get access from February 21 onwards, you're part of something that's already moving forward. Tehát abban a pillanatban, amikor február 21-e után hozzáférhetünk ehhez a projekthez, az azonnali továbbfejlesztést fog generálni. There's actually more than 3 billion people involved in this industry. És igazából 3 milliárd ember valamilyen szinten be van vonva ebbe az iparágba. Itt most megállok egy pillanatra, mert tudnotok kell, hogy a Michael ugye nem volt tagja ugye annak a 30 fős csoportnak, akik megtudtuk ugye ezt a projektet ott Tájföldön. De tudnotok kell ugye, hogy mert ugye nem teljesítette azt a feltételt, amit akkor kellett. De viszont tudnotok kell egy dolgot, hogy ő Tájföldön él. És ő vette a fáradtságot és eljött oda, ahol voltunk, aláírta a titoktartási szerződést, és ugye egyértelmű így megtudta, hogy miről is van szó. Tehát ezért tud erről beszélni. I was very fortunate to give a sneak peek of this project. I can't say anything because I've signed some documents to say that I'm not allowed to until February 21. Tehát ugye nem mondhatok semmit február 21-ig, mert aláírtam a papírokat. But I can tell you this, there is a global audience of almost every country of more than 3 billion people already involved in this industry. It's been around De annyit tudok mondani, hogy nincs szinte ország, ami nincs valamilyen szinten érdekelt ugye ebbe az for a iparágban. long, long time. And people are very enthusiastic and passionate. In fact, I would say some participants of the industry are overly passionate. You know, És ebbe az iparágban az emberek nagyon ilyen izgatottak, és nagyon be vannak vonva. highly engaged. And we're going to disrupt that industry. És mi ezt a iparágot fogjuk elkavarni. That's got massive media coverage and is well Hatalmas lesz a média, figyelem, known all around the world. But I világszerte. can tell you this, that if I got the 227,000 members of DAISY right now to Tehát per pillanat ugye azt mondjuk, hogy 227 000 tagja van a DAISY-nek, try and list their top 5 guesses, és hogyha azt mondanám, hogy mind a 227 000 tag írja le a papírba 5 tippet,
hogy mivel fogunk foglalkozni, of what they think this new project would be, vagy mit gondolnak, hogy mi lesz ez az új projekt, I'd be pretty safe to bet that not one person would guess. Körülbelül elég biztos vagyok benne, hogy egyetlen egy személy se fogja eltalálni. Now, I've been in business now for 39 years. Körülbelül 39 éve vagyok ugye, a vállalkozási szférába, So I've got a good acumen for business. tehát azért eléggé értek az üzlethez, And when I was first told about it, my immediate response was tell me again, because és amikor először hallottam róla, akkor az első reakcióm az volt, hogy mondd csak el még egyszer, I think I misheard the first time. mert azt gondolom, hogy nem hallottam még jól első alkalommal. And my second thought was, I would have never have guessed this industry in a million years. És a másik gondolatom az volt, hogy soha nem gondoltam volna, egy millió év után sem, hogy ezzel fogunk foglalkozni. Which is exciting, because it means it's not Ami nagyon izgalmas. me too. It's not another one of the same things that you may have seen in the past. Tehát ez nem egy ugyanolyan valami lesz, amit már milliószor láttál, vagy jön egy újabb valami. This is truly disruptive. Just like Ez teljesen felkavarja majd ezt az the iparágat. taxi industry. Taxi industry was around for decades and decades. Tehát azért gondoljál bele például, hogy a taxi iparág az évtizedeken keresztül létezik, vagy No, azt in lehet fact, mondani if you már go back- évszázadokon. I'm a history with the Mert ugye annak idején a lovaskocsik, ők is taxisok a voltak. horse-drawn coach. You know, people were paying to be taken by a horse-drawn coach to places. Along comes an industry that's been hundreds of years in existence, and Uber just tweaks the model and becomes an iconic multi-billion dollar brand. És jött az Uber, és tulajdonképpen teljesen fölkavarta az egészet. The accommodation industry has been around since actually Mary and Joseph, thousands of years. Renting out the barn, renting out the inn, renting out a room in your hotel. Ugye maga a kiadási biznisz, tehát ugye beszélünk a szállodákról, meg utazásokról, az meg már 1000 éve létezik, és tulajdonképpen, And along comes Airbnb and totally és jön egy Airbnb, és teljesen fejreállítja az disrupts the egészet. accommodation industry. We all remember the days of getting our video cassettes and our Tehát mindenki emlékszik még biztosan, hát ugye legalábbis az idősebbek, az időre, amikor bementél ugye a videókölcsönzőbe, és videókat kölcsönöztél, CDs from Blockbuster. vagy CD-ket. And along comes something Későbbiekben. called Netflix that Ugye Amerikában blockbusternek hívták ugye ezt az iparágat, egy hatalmas nagy, több ezer ilyen bolttal volt Amerikában. disrupts that entire Jött a Netflix, és 2016-ban bezártak, tehát csődbe ment a blockbuster. industry, and now Blockbuster doesn't exist. Think Tehát about már nem that. is létezik. We're going to take an existing industry that's been És around képzeljétek el, mi is most fogunk egy létező for a iparágat, long time, so we've done it the same way for a ami long nagyon régóta létezik, time, and disrupt it in the same. és teljesen fejre fogjuk Same way. állítani. This project that we're going to crowdfund will be one of the biggest innovations in this industry. Ez a projekt, amit mi el fogunk indulni, a legnagyobb innováció lesz egyáltalán minden Now, iparágban. I said a huge, massive industry with billions of dollars already involved. We're going to open up a new business category, and it's Tehát igazából egy új üzleti kategóriát fogunk létrehozni. going to create a lot of feel-good stories. There'll be a lot of Tehát rengeteg jó sztori fog ebből kijönni. Nem véletlen volt Tájföldön a National Geographic-nak az újságírója. There's no doubt there'll be a lot of media companies who will want to do actually documentaries and reality És shows rengeteg média cég majd akar dokumentárius filmeket csinálni and erről. all sorts of things about this new project, because it has that ability to create some incredible feel-good stories. Mert hatalmas lehetősége van, hogy nagyon jó sztorikat tudjon létrehozni. And we're projecting that between $1 and $2 billion will be raised in the first 6 months. Tehát mi azt gondoljuk, hogy körülbelül 1-2 milliárd dollár is bejöhet az első 6 hónapba, miután elindítjuk ezt a újabb közösségi finanszírozást. Because unlike the DAISY project with Endotech, where we were talking initially about what could happen and what was to come, Mert ugye ez nem olyan, mint a Daisy, mert a Daisy-ben ugye folyamatosan arról beszéltünk, hogy vízió, mi jöhet, mi történhet, we're now launching off an established community of 227,000 people who've already successfully raised close to $600 million. Hanem itt most egy olyan indulásról beszélünk, egy olyan közösség, amely már sikeresen $600 millió összehozott egy
ugye másik projektbe, So we've got a track record of credibility. ami azt jelenti, hogy már van egy hitelességi történet mögötte. So it can be very easy to take that existing community and expand it as well. Ami azt jelenti, hogy nagyon könnyű lesz ennek a közösségnek nagyon-nagyon kibővülnie. And achieve those sort of outcomes. És elérni ezeket az eredményeket, amiket mi csak ugye, ezek csak tehát találgatások, inkább nevezzem annak, tehát ugye, hogy már nem tudjuk, hogy mennyi pénz fog összejönni. So why is it important to you? Tehát akkor ez mi fontos neked? Well, because you can leverage the DAISY experience and success that's already happened. Azért, mert tulajdonképpen egy tőke áttételt tudsz csinálni tulajdonképpen a DAISY-n belül. See, Tehát magyarul porlasztani tudod a bevételeidet. I talk about the example, if you hopped in a self-driving car and you were the very first person to get in that self-driving car to drive. Tehát ugye példának vegyük azt, hogy te egy önvezető autóba vagy, és te vagy az első személy a világon, aki egy ilyen autóba ül. From London to Paris or from New York to Los Angeles or from... És egy ilyen nagyon nagy, hosszú útra mész. Tigris. Tigrisnek is hosszú ez. Na, tehát hosszú útra mész. In any other long distance trip. If you were the first person, you'd be very hesitant. Tehát ugye, hogyha első ember vagy, akkor azért eléggé óvatos leszel. But if 227,000 people have already taken it for a test drive, De hogyha már 227 000 ember megtette ezt a tesztutat, you would feel pretty confident getting in akkor gondolom eléggé nyugodt that leszel. motor vehicle. Same here. 227,000 people have already test driven. Tehát itt ugyanez a helyzet. 227 000 ember már kipróbálta az első projektet, siker lett, és jöhet a This következő. concept of actually crowdfunding and raising funds. And our previous successes and experience set the foundation for the next crowdfunding project to be even more successful. And the existing actual community that you have built. És minden, amiért dolgoztál, az a meglévő, ugye aki dolgozott, a meglévő struktúra mind marad. Prior, so whatever you build up until February 21 continues. Tehát minden, amit felépítették február 21-ig, az folytatódik. It's like the venture capital company continues in existence. Yeah, it might have started off with Uber, then it moved to Airbnb, then it moved. Tehát ugyanúgy, ahogy például elkezdődött az Uber, jött a Airbnb, Spotify, then it might have moved to Netflix. Spotify, valaki ment tovább, tehát voltak ugye olyan befektetők, akik mindegyikből ugráltak egyikből a másikba. But the venture capital company didn't go away with each new project. Tehát ugye ez a fajta kalandvágyó befektetőknek, azok soha nem fognak eltűnni, mindig lesznek. Same here. The actual crowdfund community remains the same. A referral structure remains the same, and it continues Tehát az egész ajánlói rendszer minden megmarad. to grow and grow. It's a group of people that will continue to expand Tehát nationally. ez egy csoport ember, aki tulajdonképpen tehát folytatja a növekedést. Ongoingly. And yet each project may only have a shelf life of És igazából minden egyes projekt még jobban tudja megnövelni 6 ezt. months, 12 months, 2 years, 3 years. And so there'll be an ongoing array of projects that we'll have exposure to. És tulajdonképpen előbb-utóbb egyre több projekt lesz, aminek ki leszünk téve, és nem muszáj neked mindegyikben részt You don't venned. have to participate in all of them. Tehát részt vehetsz mindegyikbe, de nem You may muszáj. only choose some of them. You may only choose parts of them. Tehát lehet, hogy csak egyet fogsz kiválasztani, lehet, hogy egy párat fogsz Some may be more kiválasztani. actively engaged than others. Egyikbe jobban fog tetszeni, és jobban fogod ajánlgatni, a másikat nem. The beauty about this is, for those people who've been very active in building their communities, you'll be able to not only repeat your success you've already had so far in DAISY, but significantly increase your income. És igazából azok, akik már most valamit csináltak ugye a DAISY-be, azok nem csak, hogy meg fogják ismételni ezt a sikert, amit elértek a DAISY-be, hanem jelentősen meg tudják növelni a bevételeiket. I was one of those. I got busy in the pre-launch. Én közéjük tartozok, és én akkor ugye a indulás előtt én
nagyon megdolgoztam a weeks sikeremért. before the initial pre-launch back in January 2021. Ugye 2021. januárban. But really busy. Every waking moment Tehát minden egyes pillanatát csak ezért éltem. from dawn to dusk I was working. Reggeltől estig. And the work I did in the first 5 months laid the foundation for 3 years. És azt, amit az első 5 hónapban letettem, az egy alapot letett nekem a következő of 3 passive évre. residual earnings. És egy állandóan passzív jövedelmem van, és ismétlődő jövedelem. Ugye az ismétlődő az mások fizetésnek hívják, tehát ismétlődő jövedelme is van. That will continue to come in year after year after year. Ami éveken, évtizedeken keresztül after jön. year. So you got this invitation to this closed fund that the day Úgyhogy itt van egy meghívás tulajdonképpen egy teljesen zárt körű alaphoz. AI Endotech project coming to a close February 21. If you're not involved, lock that in. Tehát, hogyha olyan ember vagy, aki most ezt hallgatja, és még nem vagy része ennek, vegyél részt benne. Itt én megállok egy pillanatra megint, én fordítom őt, amit mond, őnála mindig van egy ilyen risk disclosure, és nekem is muszáj ezt elmondanom, ugye, hogy itt nincs semmilyen pénzügyi tanácsadás. Mi egy lehetőségről beszélünk, amivel vagy élsz, vagy nem. Csak információt adunk arról, hogy mi fog történni, meg mi történik. Why would you limit yourself access to something that's been so successful? Tehát miért limitálnád magadat egy olyan dologhoz, ami ennyire sikeres? You don't have to put a lot of funds in now if you haven't got much funds, but at least actually secure your És mindegy, hogy ninch pénzed, de legalább biztosítsál magadnak egy $100 irodát. to add more funds in the future. Majd a jövőbe lesz lehetőséged, ha van, hogy nagyobb összeggel is részt vegyél And benne. encourage your family and friends and others to do the same. És bátorítsad a barátaidat és a családtagjaidat, hogy tegyék meg az ugyanezt. You know, if you knew that you could buy a ticket to a gold mine that was always there for you to go and Ha te tudnál, hogy vehetsz egy olyan jegyet, egy olyan aranybányába, ahol mindig van arany, harvest, and all you had to do is go and és csak annyit kell megtenned, spend $100 hogy beteszel $100, to lock in your lifetime access to go and és bebiztosítod magadat, hogy bármikor, tehát életed végéig legyen, tehát életre szóló hozzáférésed ehhez a bányához. collect gold. Wouldn't you do that? Nem lépned meg? Same principle. Ugyanez a dolog működik nálunk Make is. sure you get access to that fund. Now, why haven't we revealed all the details of the new project? Tehát és miért nem osztjuk meg a új projektről senkivel, ugye, hogy ez miről is szól? Well, because this project is so big that you don't Azért, mert ez a projekt ennyire nagy, want to do it without doing it properly. It's a bit hogy nem akarjuk úgy megcsinálni, ahogy nem kell, hanem úgy, ahogy kell. like as far as a wedding proposal. You know, if you want to Tehát beszéljünk például a házassági, tehát ugye lánykérésről. actually a wedding proposal that's going to be impactful, that's going to be Tehát ugye annak nagyon nagy hatása van az memorable for életedre. the rest of your life. Tehát megváltoztatja az egész életedet, az életed végéig. You wouldn't do that via a voice clip. Tehát azt nem egy hangüzenetbe, vagy egy emojival küldöd el, Or via short video on YouTube. vagy egy rövid videóval a YouTube-on. Same here. We don't want to do a Zoom or put a little video Tehát nem akarunk zoomot csinálni, nem akarunk videókat kirakni róla, out. We want to have a major event. So you can do hanem egy hatalmas, nagy rendezvényen akarjuk ezt bemutatni. by. You're going to hear about this event very soon. Erről a rendezvényről nem sokára beszélni We're going to have fogok. a major event with 5 to 10,000 people plus Ezen a rendezvényen 5-10 ezer ember ott lesz, in attendance with all the participants who are a part of this project. és ott látni fogod az összes résztvevőt ennek a projektnek, And the key people behind it, media, látni fogod a médiát, látni fogod a hírességek mögötte, and make a big deal of it. And not only that, we want to make sure that people get all the information és
Nem utolsó sorban azt akarjuk, hogy az embereknek minden információ ott meglegyen, so they can make informed decisions. Because hogy tudjanak normálisan dönteni. I'm also very aware. I've been working on the internet now for more than 25 years. Tehát én dolgozok interneten már több mint 25 éve. And one thing I've learned is the internet is absolutely fantastic. És amit megtanultam azt, hogy az internet az egy fantasztikus dolog. I mean, I can work from anywhere in the world Tehát dolgoztatok bármelyik pontról a világról, and make money. I've been és pénzt kereshetek. doing that for a long time now. És ezt most már nagyon régóta csinálom. However, I also know there's an army of people out there who De sajnos ugyanúgy ott van az interneten egy hadseregnyi mennyiségű ember, love to write reviews, particularly akik szeretnek mindenről véleményt mondani, negative reviews, és negatív véleményeket, to attract traffic. csak azért, hogy forgalmat generáljanak a videóikon. They're not interested in the facts. They're Ők nincsenek érdekeltek egyáltalán a tényekben. not interested in saying good things. They just Egyáltalán nincsenek érdekelve a jó dolgok után. love to create drama. They're Ők csak drámát szeretnek okozni. like the tabloids after all the movie stars. Ugyanolyan, amilyenek ugye a tabloid újságok, ugye tudjuk, You know, they drag up every bit of gossip you can possibly come across. mindenfajta pletykát, meg mindent oda kiraknak, So we're not going to give them that opportunity until tehát mi nem akarunk nekik adni esélyt se arra, hogy ezt megtegyék. we release the information properly. Úgyhogy az információt helyesen fogjuk elereszteni. And we can do enough marketing and proper actually release information to help people make informed decisions and not be influenced. És ugye azt akarjuk, hogy mindenki megkapja időbe a megfelelő információt, és ne legyen esélyese, hogy befolyásolják a döntésedet különböző hülyeségek. By these people who have nobody's interest at heart but Vagy ilyen emberekkel, akiknek semmilyen érdekük nincsen, hogy valami pozitívat their own. csináljanak. We also don't want to distract people from the current crowdfunding project. És azt se akarjuk, ugye, hogy a meglévő projekt, ami még mindig február 21-ig fut, hogy attól tulajdonképpen elvonjuk a figyelmet. Comes to a close in February 21. So we want to make sure Mert azért nagyon fontos tény az, hogy február 21-én bezárjuk. people have got the ability to focus and maximize this current day's És igazából a lényeg az, hogy tudjál fókuszálni és maximalizálni ugye azt, amit ebből az egészből kivehet. Anytech project. The priority is to ensure stability and understanding of all the ongoing changes as well. Tehát a cél mindig is, hogy stabilitást és megértést csináljunk minden egyes változásnál, ami per pillanat történik és You zajlik. know, we're starting to prepare people for some of the adjustments. For example, moving from Tehát fel akarjuk készíteni az embereket ugye ezekre a változásokra. a testing and development phase to a private fund with the data. Tehát mi lesz tulajdonképpen, hogy most a tesztelés volt, és mi lesz majd, amikor utána már egy alap lesz. AI. What you need to do to maximize your earnings in the next Mit kell megtenned, hogy a bevételeid maximálisan ki tudjad használni. It's important for us to provide a complete set of educational and marketing tools. So when we És ezért ugye folyamatosan kell csinálni olyan videókat, eszközöket, promóciós eszközöket, amely neked segíteni fognak az új projektnek az indulásánál. launch this at the event in Dubai in February 20. És nyugodtak lehettek, ezek már most is zajlanak, csinálják, olyan dolgok lesznek a kezünkbe, hogy el se tudjátok képzelni. One, we're going to make sure we're coming out of the gate with all the resources and tools that people need to share this confidently and competently. És ugye ezt teljes nyugalommal és magabiztossággal tudod megosztani bárkivel. And also we care about privacy and the uniqueness of our approach. És ami ugye még fontos számunkra az, hogy megtartjuk ugye ezt a magánszférát, és magát ugye azt, hogy ennyire egyedülálló a hozzáállásunk. By delaying the disclosure of details, it'll Tehát ugye azzal, hogy nem mondjuk a részleteket,
prevent unwelcome attention from competitors and gives Ezzel tulajdonképpen a versenytársakkal szembe is tulajdonképpen megóvjuk a unfair információt, advantage. You know, és amikor elindulunk, mindenkivel szembe a világon előnyt fogunk előnyünk lesz. Uber didn't release all the details of what Uber sem rakta ki a netre minden egyes részletet, hogy ő mire they were készül. doing to all their competitors before they went public. Neither did Egyszer csak megjelent, és puff, ott volt. Airbnb or Netflix or many other successful Vagy egy Netflix. Puff, ott van, bírsz, ha akarsz, ennyibe kerül, lesz nem tudom mennyi film, meg sorozat, meg minden, kész. projects. You want to keep your iron hot and keep it close to you and only release the information at the appropriate time. Tehát ugye ezért csináljuk így, ahogy kell. So we've got a big event. It's called Limitless in Dubai, February 20. Tehát lesz egy nagyon jó és nagy rendezvény Dubájban, február If you 21-én. haven't been to Dubai, it's an amazing city. It's the city where the biggest, the fastest, the most successful of everything has been launched. És igazából egy fantasztikus város, ahol mindenből a legnagyobb, a legjobb, a leggyorsabb és a sikeresebb projektek ott indulnak világgá. And this new project is where you'll discover the details of the new crowdfunding project. És ugye ott minden egyes részletet meg fogsz tudni erről az új projektről, Concept, what opportunities are available a konceptről, milyen lehetőségek vannak, for you and the people you'd like to share it with. és egyértelmű, hogy majd látni fogod, hogy ezt kivel akarod majd megosztani. You'll meet the people behind the project and get a sense of who they are. I mean, Tehát meg fogod látni az embereket, akik állnak a projekt mögött, és saját magad fogod tudni érzékelni azt a dolgot, ami ez a projekt mögött van. said, you know, I got my initial interest through a long-term relationship with Ilya, one of the founders of DAISY. Tehát ahogy én mondtam nektek, ugye nekem nagyon régóta volt kapcsolatom az Iliával, 10-year period. My business partner of more than 10 years, and other people I've known who've been investing for a long time as well. és ugye egyértelmű, hogy ő miatt ugye is fektettem be annak idején. And we've got a powerful community. So you get a chance to be at the event És ha ott leszel, akkor látni fogod, hogy milyen erőteljes közösségről beszélünk. and be part of history. Seeing 5 És igazából azzal, hogy ott leszel, tehát részese leszel egy történelemnek. 1,000 people hear the announcement, to be part of that excitement of Tehát, hogy lássad azt, amikor bejelentik, hogy azt az izgatottságot, amikor az emberek rájönnek, hogy úristen, miről is van szó. understanding exactly what we have in our hands. Also a chance to maximize your income because just by participating És ez mindenféleképpen csak segíteni fogod neked, hogy maximalizáljad a at the bevételeidet. event, just by showing up and being there for the one-day event, you get to be part of a bonus pool. És arról ne is beszélve, hogy a DAISY arról híres, ugye, hogy egyedülálló dolgokat csinál a világon, hogy már csak azzal, hogy ott vagy, egy bónusz poolba részt veszel. With rewards that will largely reimburse a lot of your costs of attending. So I mean, how Ami tulajdonképpen elég komolyan tudja lecsökkenteni az utazási költségeket. times have you been paid to go to something that can add significant value to your life? Tehát igazából ilyen nincs is máshol, hogy fizetnek neked tulajdonképpen, hogy ott legyél. And basically, you get to have real life meetings. You know, you get there and get to show És ugye egyértelmű, ami még ott nagyon fontos, az, hogy élő személyekkel, vezetőkkel, alapítókkal kezet tudsz fogni, beszélgetni tudsz velük. hands and have actual conversations and meetings with decision makers, with the top leaders. I'm a part of the crowdfund community. Meet people from all around the world, gather their stories, És ugye csomó emberrel világszerte, akik hasonlóan gondolkodnak, and get a sense of who exactly is involved. és igazából ott látod, hogy ki az, aki be van avatva ebbe a projektbe, kiből áll ez az egész közösség, really happening. And those stories will have lifetime value. és ugye ezeknek a sztoriknak, ami ott elhangzanak, és amiket ott tapasztalni fogsz, ugye ez egy életre szóló élmény. Inspiration and energy. It's like going to a rock concert versus watching a video of your favorite band on YouTube. Ez körülbelül ugyanolyan, mint hogy nézed a YouTube-on a együttest, amit szeretsz, vagy elmész az élő koncertjére. You can watch
a video of a concert on YouTube. But standing, if you're at a concert with 40 to 50,000 people, jumping up and down and cheering for that iconic artist or... Tehát ugye, hogyha ott vagy helyszínen, azért csak jobban élvezed azt, mint hogyha otthon az ülésből ugyanazt a koncertet nézed. Or band. That's a whole different atmosphere. Tehát ugye ott egy teljesen más az atmoszféra, tehát ugye egyértelmű. That's why events transform people's belief. És ezért van az, hogy az ilyen rendezvények megváltoztatják az embereket. So after looking at the vast future opportunities the DAISY provides us with and thinking about the potential of long-term well-being, ask yourself. Tehát ugye, hogyha mindent megnézel, hogy milyen lehetőség ugye ad a DAISY nekünk, és hogyha megnézed, hogy milyen hosszú távú jólétet tud biztosítani számodra, akkor kérdezd meg magadtól a következőt. Yourself this. Who in your inner circle should learn about this opportunity? Ki az, aki a te szűkebb körödben kéne, hogy tudjon erről a lehetőségről? The current opportunity is on offer right now until February 21, and what's coming. Mert csak február 21-ig tudod ezt még ajánlani. Who just needs to know? Tehát ki az, akinek azért nem ártana, ha tudna róla? Don't prejudge. Don't decide Soha ne ítélkezzé előre. who should be interested. Just expose everybody. Soha ne gondolkozzál azon, hogy ki fog érdekelt lenni, és ki nem. Let them decide for themselves. Hagyd döntsék ők saját maguk. What leaders in other fields could be inspired by what we've done? I mean, Tehát milyen más vezetők más iparágakban lehetnek inspirálva azzal, amit mi elértünk, és amit tulajdonképpen nyújtunk. I was talking to someone the other day who said, I've got these very wealthy individuals and how would I approach them? Because I'm Azt mondja, a napokban beszéltem egy fickóval, ugye, aki mondta, hogy hát ő nagyon gazdag embereket ismer, de azt mondja, hogyan közelítse meg őket. not that successful and they've made millions and millions of dollars. Mert ezek az emberek ugye mind dollármilliómosok. I said, successful people know what opportunity is. They know. És akkor mondtam neki, hogy figyelj, a sikeres emberek megismerik a lehetőséget, és látják, hogyha valami jó. How to recognize something as being significant. And the fact that we've been able to raise nearly $600 million, more than Tehát, hogyha 600 millió dollárt sikerült összeszednünk, azért az nem egy kicsi dolog. close to $500 million being paid out actually back to the community. És már több mint $500 milliárd ki lett fizetve vissza a közösségnek. 127,000 participants. És 227 000 ember Successful részt vesz people and benne. leaders in other fields, they'll recognize that's very Tehát ezek ezt fel fogják ismerni. significant, even if you may not understand that. Time is a very valuable resource. Az idő az egy nagyon értékes eszköz. So I'm about to turn 61 Nem eszköz, tőke. next month, and I can, I look at. Forrás, inkább úgy mondom, jó? A idő az egy nagyon értékes forrás. Someone did actually a presentation the other day about a clock, and said, the average age that people live to is about 80. Tehát ugye én szeretek egy hasonlatot mindig elmondani, hogy az átlag életkor a Földön ugye egyezzünk ki, hogy 80 éves kor. So 3 o'clock's like 20 years, Tehát a 3 óra ugye az órán az a 20 éves korod, 6 o'clock is 6 óra ugye az 40, 40 years, 9 o'clock is 9 óra ugye egyértelmű 60 60 éves years. vagy, and 80 and 12. és ugye a dél az újra, O'clock. tehát ugye az Midnight. 80. Ahol a végéhez Time's érték. up. And it really dawned on me that I'm at 9 o'clock. És ugye egy kicsit elgondolkozok rajta, hogy hát én már a 9 óránál vagyok. I'm on my way to 10 o'clock. Ugye nem sokára már a 10 óránál leszek. What about you? Where are you on De the mi van vele? Te hol tartasz? clock? How much time do you have? You can't, I can't buy back that time. I can Hát always nem tudom visszavásárolni az időt, make more money. I've lost money. hogy csináljak még több pénzt. Én rengeteg dologba veszítettem Made pénzt. money. Hozzá jelentkezem. Én is. I can't buy time. Tehát nem tudod megvásárolni az időt. Every second brings us closer to a new stage. I always say, Tehát minden egyes másodperc közelebb visz minket ehhez az új fázishoz. just make a new decision on your information and don't worry about not understanding it all. És ne
aggódjál azon, hogy nem érted az egészet, és még nem tudod, hogy mi lesz. By the way, you can earn as you learn. Tehát ugye mindenféleképpen pénzt fogsz keresni, ha elkezded tanulni, ugye. Don't miss the opportunity. You know, Ne menjen el a lehetőség melletted el. I'm so grateful that 3 years ago I opened my mind and Olyan hálás vagyok, hogy 3 évvel ezelőtt, ugye, tehát kinyitottam az elmémet, made a decision és hoztam egy jó döntést. to trust those relationships and just get Nagyon jó, megbíztam a kapcsolataimba, az emberekbe, akik ezt ajánlották, and it wasn't perfect. It was messy at the és nem volt tökéletes, tehát az elején teljes volt a start. káosz. It's so much better now. De most sokkal jobb. It was messy, but you know that mess led to a 6-figure, 100,000. De igazából az a káosz, ami az elején volt, az vitt minket a mai $100 sikerekhez. payday day one, and we had the official launch a few months later, another $100,000 payday. És ugye amikor pár hónappal később újraindultunk, az újabb jó nap volt mindenki számára. So we invite you to be part of our community and Tehát meghívunk, hogy tehát tagja legyél ennek a közösségnek, be ready to move forward with us into this new era. és remélem, hogy készen vagy, hogy együtt haladjál velünk ebbe az új időszakba, We korszakba. have everything we need to change our world. We've got Tehát mindenünk megvan, hogy megváltoztassuk a világot. the projects, we've actually got the community, Tehát a projekt megvan, a közösség megvan, and as far as the culture, we've got the resources and the tools, megvannak a források, megvannak az eszközök, and we've got a track record to stand és van egy történelem mögöttünk, sikertörténelem mögöttünk. on. Now is the best time to do this. Tehát most van a legjobb pillanat, hogy ezt meglépjed. So there's an actual promotion that's running right now that can help Úgyhogy you per pillanat maximize ugye azok, akik már tagjai a DAISY-nek tudják, és van egy promóció, earnings on the next project. So those who may be considering wanting to do that, you think, gee, I know a lot of people are interested in a project that's the next project based on tehát ugye mivel elég biztosak vagyunk benne, hogy nagyon sok embert fogja érdekelni ez az új what projekt, they've already done already. If you want to unlock 5 levels of referral and all the referral commissions, tehát hogyha 5 szintet ugye ebbe a Unilevel bónuszba I can tell you, I've meg been akarsz involved in the referral nyitni, industry now for 34 years full time. And I can tell you probably 90% of most people's referral communities sit within the first 5 levels of referral. és el kell mondanom igazából, hogy mivel 34 éve ebbe az iparágba dolgozom, mindig is a legtöbb pénz ugye az ebbe az első 5 szintbe fekszik. What do you have to do? 25,000 USDT of volume. So what's that? Well, Mit kell ehhez megtenni? Hát az, hogy amióta bejelentettük december 10-én, február 21-ig, tehát összesen, tehát nem havonta kell, mint a Faust Leadernél, összesen kell, hogy legyen a direktjeid által, bocsánat, nem is a direktjeid által, mert ugye itt a csapatforgalom is számít, tehát az egész csapatodba kell, hogy legyen összesen $25,000 befizetés. you know, it could be 2 people with 10,000, one with 5,000. Could be 5 people with 5,000. Tehát lehet 5 ember 5000-rel, lehet 2000, 12.500-dal, Could be 25 people with 1,000 each. vagy 25 ember $1,000-ra. You decide. Tehát ezt te döntsd Just el. refer 2 people who make a contribution to the crowdfund of around 3,100 USDT. És ugye egyértelmű újabb 2 ember. Tehát ezt hozzáteszem, ezt mindenkinek új emberek kellettek, nem véletlen karácsonykor léptem meg azt, amit megléptem. És hát erről majd még eldöntöm, hogy beszélek-e, vagy nem. Nem akarom a senkit rossz helyzetbe hozni. Megbeszélem majd azt. Mindegy, hagyjuk. Tehát 2 új tag kell, hogy legyen. Up until February 21. So 2 people who see the vision, new people, and create 25,000 from your existing community and these new people, and you have locked in 5 levels for life. Normally, Tehát, hogyha ezt megléped, ez a 2 feltétel megvan, 2 új ember és $25,000 összesen, ami legalább egy embertől 12.025 maximum, és a többi az lehet 1-től, vagy akár mennyitől, tehát lényegtelen. Ezt megcsinálod, akkor 5 szintre megnyitod a lehetőségét, hogy az új projektből profitálj. you'd need $100,000 of business to do that.
you want to unlock 8 generations, which would probably take care of 95% of people's organizations. És a 8 szint az körülbelül olyan 95%-át fogja a te üzletednek kitenni. Ez körülbelül mindig is így volt, ez mindig is így van. Tehát akkor a feltételek a következők. I can tell you very clearly, probably 95 to 98% of most organizations lie within the first 8 levels. Tehát ugye a 8 szinten van, a 95-től 98%-a az összes ember. Referral. What do you have to do? 200,000 in volume. Ja, és ugye, amit nem mondtam, tehát ugye itt 25 000 most, február 21-én ez a feltétel már $100,000 lesz. A mostaniba, ugye a 8 szintet, ha meg akarod, tehát 200,000 a forgalom, tehát ugyanúgy az egész csoportodnak a forgalma, a február 21-e után ez már $1 millió kell, hogy legyen. Rather than $1 million. You need to have 5 new people who've Ugye, ha 8-at akarsz kinyitni, itt nem 2 új ember kell, hanem 5 darab új ember kell. up to 3,100 in contributions. Aki mind megveszi ugye a tier 5-öt. Tehát még egyszer visszatérek a karácsonyi ajándékomra, nem véletlen adtam azt a pénzt, ugye, hogy a 10 tier 5-öt tudják befizetni az emberek. And you make a personal contribution of 3,100 and do that before February 21. És itt van még egy plusz feltétel, hogy neked saját magadnak is legalább egy sima 5-ös csomagot, vagy Momentum csomagot kell megvenned, ami december 10 és február 21-e között történik meg. And there's a leadership level called Paysetter Leader, which the person who referred you to this presentation can tell you about. If you get to that level and you do the above, you get paid 10 levels, which means you're... És ugye egyértelmű, hogyha te egy Paysetter Leader vagy éppen ott tartasz, hogy az leszel, akkor ugye nem csak 8 szintet, akkor mind a 10 szintet meg tudod nyitni. in definitely the territory of the top 1% that of actual communities. And there's some other features to make sure that you get Ez paid általában 1%-ának az embernek sikerül. even deeper than that. One thing I do know from 39 years as an entrepreneur and Tehát mit csinálok én most így, hogy már 39 éve vállalkozó vagyok? 34 years in the referral industry is opportunity waits for no one. Tehát egy dolgot megtanultam, hogy a lehetőség senkire nem vár. Now people say I'm saving up or I'm waiting until Az emberek azt mondják, hogy én most tartalékolok, vagy várok valamire, that special moment. arra a tökéletes pillanatra. I'm waiting for that special time. Várom azt a tökéletes időt. You know what the special time is? The special time is right now. You're Tudod, mikor van a speciális és a tökéletes idő? Most. alive, you're breathing. There's no guarantee you'll be breathing Te most lélegzel, élsz, nincs semmilyen garancia, hogy holnap lélegezni fogsz, vagy élni fogsz. tomorrow. That's a fact. És ez tény. Who of us in the last 12 months has had somebody that passed away that they didn't think was going to pass away? Van-e a családodban, ismeretségi körödben az elmúlt 12 hónapban olyan, aki eltávozott, és soha nem gondoltad volna, hogy majd el fog távozni? Who of us have had people who've been hit by tragedy or gone bankrupt or their businesses Ki az, aki elvesztett valakit? Vagy például kinek vannak olyan ismerősei, akik csődbe have mentek, actually owned a business or they've lost their akiknek az üzletei csődöt mondtak. jobs? There will never be a perfect time to do this. Tehát soha nincs egy tökéletes idő, hogy meglépjé egy lehetőséget. To be honest, it's the inconvenience of not having the money, the inconvenience of not having the time, the inconvenience of being too busy. Tehát az, hogy nincs időd, nincs pénzed, nincs időd arra, hogy ezt meglépd, Be the very reason you should be giving this serious az pont ok kellene arra, hogy legyen, hogy valamit meglépj. consideration. If you were already a master of your time, you had all the money that you need, and Tehát, hogyha te a mestere vagy az idődnek, megvan az összes pénzed, amire szükséged living van, your best life, you wouldn't be here akkor nem is itt lenné itt velünk ma. today. You wouldn't be watching this recording. Akkor néznéd hogy hívják ott Would you? tehát egyáltalán nem is néznéd ezt a videót. Don't use the excuse of no money, no time, too busy. Tehát soha nem szabad ezeket a
kifogásokat használni ezekre. I don't understand it. They're not valid excuses. Because we can help you understand it. Mert igazából itt van egy nagy közösség, ami tud segíteni abban, hogy mindent megértsék. But we can't make you do this. De helyette senki nem tudja megcsinálni. Now, I fully accept this may not be for you. That's okay as well. It may not be for you. És el tudom fogadni azt, hogy lehet, hogy ez nem neked való. But let me ask you two final questions. De kérdek még a végén két kérdést. If you're not living your best life Ha nem éled per pillanat a legjobb életedet, right now, per pillanat most, I mean, well, you get up when you want to, you go to hogy akkor kelsz föl, amikor akarsz, bed when you want to, you do what you want to every csinálsz azt, amit akarsz, day. és akkor csinálod, amikor akarod. Minden nap. If you're not living that best life, are you looking for opportunity every week that's going to enable you and your family to live that best life? Akkor tulajdonképpen keresed-e a lehetőséget minden nap, vagy minden héten, ami majd biztosítja számodra és a családod számára azt az életet, amire vágysz. Feel free to give me a yes or a no in the chat. Tehát mondjatok egy Are igent you vagy nem. looking every week for an opportunity that's Keresed-e azt a going to lehetőséget, give you and your family their best life? hogy a családod meg te is egy jobb életet tudjatok élni? Maybe, I mean, Daisy's one option. Hát a Daisy itt van, az egy opció. If not, Ha nem, if you're not, when are you going to? When are you going to look for opportunity to live your best life for your akkor hol fogod megkeresni azt a lehetőséget, hogy az életed jobbá változzon neked és a családodnak? you and your family? If you don't have an answer to those two questions, there's probably not a lot we can do. Tehát, hogyha ezekre nem tudod a választ, akkor sajnos többi valószínűleg nem tudunk segíteni neked. For you, because we're just looking for people that are looking. We're looking for Mert mi olyan embereket keresünk, akik igenis keresik a lehetőségeket, people who are ready to do something. We're looking és olyan embereket, akik hajlandóak tenni is valamit for érte. people that have had enough of where they're at, Akiknek elegük van abból, amiben vannak éppen, want to change or want to be better. és változást akarnak. We're looking for people who are successful and recognize opportunity and good way Olyan emberekre, akik felismerik a lehetőségeket, to put their money to work. akik hajlandóak betenni a pénzt, hogy dolgozzon nekik. We're just providing people with doors to open that can present some real value Mi csak tulajdonképpen nyitott ajtót mutatunk be, hogy itt a lehetőség, to their lives, and they can decide what to do with it. és mindenki saját maga eldönti azt, hogy belép-e vagy sem. So on that note, I would encourage you that if you are looking at this for the first time, get back to the person who invited you here today. Tehát mindenféleképpen, ha ezt most első alkalommal nézted, akkor tulajdonképpen azt tanácsolnám, hogy keresd meg azt a személyt, aki tulajdonképpen bemutatta neked ezt a lehetőséget, And ask them to make sure to explain it to you in answer any questions, so you make sure you can make an informed akkor kérdezd meg tőle, hogy válaszoljon minden olyan kérdésre, ami neked még mindig nem tiszta. decision. If you're already engaged in Daisy, but you Ha meg már ugye mindenféleképpen tagja vagy a Daisy közösségnek, really haven't put your pedal to the metal, de még igazából nem nagyon foglalkoztál sokat vele, then maybe it's time. akkor lehet, hogy most az idő, hogy megtegyed. And if you're already fully engaged, congratulations on És hogyha teljesen be vagy vonva ebbe, és teljes gázzal csinálod, having the courage and the akkor gratulálok, hogy megvolt a bátorságod hozzá, foresight to do that, és hogy láttál benne fantáziát, and it will definitely, you'll reap the rewards. és az biztos, hogy a jutalékot rendesen meg fogod kapni érte. So on that note, I want to wish you a fantastic weekend. Hope you enjoyed today's presentation. Úgyhogy mindenkinek fantasztikus hétvégét és döntést kíván. Én meg csak nem tudom, hogy elmondjam, nem mondjam, mert lehet, hogy megismerik ezt a valamit. Én amúgy a nevekkel össze vagyok veszve, úgyhogy halvány gőzöm nincs, hogy ki volt, vagy mi volt. De én így a végére egyetlen egy dolgot szeretnék, ugye remélem, hogy úgy tisztázódtak a dolgok, hogy mi lesz, hogy lesz, mi van, mi nincs,
és válaszoltam ebbe a videóba, vagyis ő válaszolt ugye minden egyes nem olyan éppen tiszta dologgal, hogy mi az, ami történni fog. Én csak egy dolgot szeretnék így a végére, hogy nagyon vigyázzál, kire hallgatsz az életedben. Nagyon figyelj arra, hogy mit nyitsz meg, milyen videókat nézel meg, mert pár nappal ezelőtt a bátyám küldte a videót, hogy nézzem már meg ezt a videót. Láttam valami D.AI.SY, hát akkor rákattintottam, hibámra, és ott egy úriember, fogalmam sincs a nevét, nem is érdekel, soha nem is fogom megkeresni többet a csatornáját. Elkezdett ottan számomra teljes badorságokat mondani, ugye a D.AI.SY-ről. És elvileg, mintha ő tagja lenne a D.AI.SY-nek. Nem tudom, tehát ugye ezt nem tudom, mindjárt hozzáteszem, és elnézést kérek mindjárt tőle, így másodjára is, mert azért annyit csináltam, hogy egy körülbelül fél perc után leállítottam, mert ez nem nekem való. Tehát ugye én tudom, miben vagyok már 3 évet, ismerem az alapítókat, tudom, mi jön, és ezek számomra mind totál koholmány és badarság volt. És akkor láttam, hogy azért vannak neki követői, elég rendesen, ilyen 1600 ember követi, és azért ott volt egy jó 20-30 hozzászólás, ebből a 20-30 hozzászólásból hát szerintem mindegyik, igen, igazad van, de jó, hogy ebből a szemszögből is így látjuk a dolgokat, bla bla bla. Fogtam a bátorságomat, és megmondom őszintén, soha nem szoktam kommenteket élni. Soha. Senkinek. Maximum nyomok egy lájkot, és kész. Dislike-ot soha nem nyomtam. Itt pusztuljak meg, ha nyomtam egyszer az életemben dislike-ot. És leírtam neki. Itt van, mit írtam le. Lehet, hogy nem is engedélyezte amúgy a beírásomat, tehát nem tudom, visszatartja, nem tartja vissza, fogalmam sincs. Meg lehet, hogy kaptam aztán rendesen ugye a beírásom után. Nem tudom, de érteni fogjátok. Hú, gyerekek! Meg sem merek itt szólalni, mert ahogy látom a hozzászólásokból, itt lincselni fogtok engem. Csak hogy én nem tudom ezt szó nélkül hagyni. Előre szólok, hogy csak az első pár mondatot hallgattam meg, és tovább nem néztem. Ezért elnézést kérek, ha volt a videóban valami pozitív is. Örülök, hogy itt megtaláltátok egymást, az állandóan kétkedő, negatív hozzáállású, mindent, ami pozitív, megkérdőjelező csapat. Most már tudom, hogy a 15 000 feliratkozó közül a csatornámon ki az a 15-20 ember, akinek mindig van egy negatív gondolata mindenről. Alig várom a pillanatot, amikor végre kiveszitek azok, akik egyáltalán részesei a D.AI.SY crowdfunding projektnek, mert ugye nem tudom, hogy részesei vagy sem, és csak kárognak. Az összes pénzt, tehát kiveszitek az összes pénzt február 21 után, és képzeljétek meg, is érkezik a Tronlink számlátokra. És nem kell soha többé hallgatnom, vagy olvasnom a sok badarságot és hülyeséget, amit előszeretettel osszátok a nagyvilágban. Azt meg még jobban fogom szeretni, amikor mi éveken keresztül, akik maradunk, de folyamatosan kivesszük a profitot, de timán ezt nem fogjátok tudni élvezni. A D.AI.SY-ben nem lesz egyetlen egy ember se, aki kimondhatja, hogy vesztett. Egy sem. Még azok is, akik a D.AI.SY tokent megvették, még nekik is minden kárpótolva lesz. Azt, ha nem fogtátok eddig föl, akkor fogjátok föl, mert erről is volt szó. Tehát, még egyszer megmutatom, még nem fejeztem be a mondatomat, itt kell rákattintani a többre vagy a kevesebbre. És ott van alatta a leírásban, az én videóim alatt is ott van minden. Ott vannak a csoportok, ott van minden. Ha információt akarsz, ott megtalálod, jó? Tehát megyek tovább. Tehát azok is, akik megvették a D.AI.SY
csak hogy ti ezt sem tudjátok felfogni. Minden mögött csak átverést láttok. Azt meg nem, hogy 3 év után sem tud senki jelentkezni, hogy nem kapta meg a profitot, amit kikért, vagy a jutalékát, ami járt neki. Már 3 éve folyamatosan temetitek és károgtok, hát nem unjátok már. És azt sem tudjátok felfogni, hogyha nem lesz befizetés 6-8 hónapon keresztül, február 21-e után, hogy akkor hogyan fogják tudni kifizetni minden héten a 20-30 millió dollárt, amit a tagok minden hétvégén kikérnek. Az új üzletnek, ami február 21-én bejelentenek, semmi köze az ég adta világon a Daisy Endotech crowdfundinghoz. Előre szólok, hogy most nyitottam meg a csatornádat, soha többet nem követem el ezt a hibát még egyszer, úgyhogy nem fogok válaszolni senkinek. Vigyázzál, kire hallgatsz! Szép jó estét mindenkinek, Isten áldjon mindenki, aki itt volt velem, és csak óvatosan az online üzletek világában.